Kedves nézőink, Önök az Universitas Televízió híradóját látják a 2007-2008-as tanévben utoljára. Mai adásunkban beszámolunk a pedagógus napi ünnepi szenátusi ülésről, és bemutatjuk három kommunikációszakos hallgató kisfilmjét is. De előbb lássuk, mi történt egyetemünkön az elmúlt hetekben. Ünnepi szenátusi ülést rendezett egyetemünk pedagógus nap alkalmából. Bemutatjuk Gubik András, magyar szakos, jazzzenész hallgatót. Párizsig kerekezett egyetemünk testnevelés szakos hallgatója, Breuer Orbán Károly. A pécsi Clash City Rebels basszusgitárosával beszélgettünk. A Pécsi Tudományegyetem pedagógus napi ünnepi szenátusi ülésén kitüntetések, elismerések, valamint az egyetemen 50, 60, 65 és 70 éve diplomát szerzett hallgatók arany, gyémánt, vas és rubinok leveleinek átadására került sor. A szenátus bevonulásával vette kezdetét az idei pedagógus napi ünnepi szenátusi ülés. Az egyetem rektora dr. Gabriel Robert köszöntő szavai után az egyes számú gyakorló általános iskola kórusa énekelt Sóber Tamás vezényletével. A hagyományos rózsaceremónia után diplomaszerzésük jubileuma alkalmából több mint fél évszázadon keresztül a szakmájukban végzett munkájuk, közmegbecsülésre érdemesítő tevékenységük elismeréseképpen az egyetem szenátusa jubileumi díszoklevelet adományozott az egyetem egykori hallgatóinak. Diplomaszerzésüknek 50 éves jubileuma alkalmából aranydíszoklevelet vehettek át a volt hallgatók. Diplomaszerzésük 60 éves jubileuma alkalmából gyémánt, 65 és 70 éves jubileuma alkalmából vas és rubin díszoklevelet vehettek át. A Pécsi Tudományegyetem szenátusa az egyetem rektora javaslatára Pro Universitate Quinquecclesiensi kitüntetést adományozott azoknak a személyeknek, akik jelentős mértékben elősegítették az egyetem hírnevének öregbítését, hazai és külföldi elismertségét, az egyetem részére jelentős szolgálatot tettek, kiemelkedő szerepet töltöttek be az oktatás, tudományos kutatás fejlesztésében, színvonalának emelésében, továbbá az egyetem társadalmi kapcsolatainak fejlesztésében. Ebben az évben dr. Szolcsányi János, az általános orvostudományi kar professzora mellett Nagy Ferencné doktor, a rektori hivatal nyugalmazott hivatal vezetője vehette át a kimagasló elismerést. Nagyon nagy megtiszteltetésnek érzem, és egy kicsit úgy is érzem, hogy egy visszajelzés, hogy amit tettem, vagy amit csináltam, abban talán volt valami jó, voltak eredmények. Úgyhogy nagyon boldog vagyok, nagyon örülök, köszönöm az egyetem vezetésének, az egyetem szenátusának és a volt kollégáknak, mert nagyon sokat kaptam mindenkitől, és rendkívül boldoggá tettek most ezzel a kitüntetéssel. Négy unokánk van, négy gyönyörű unokánk, és azt hiszem, hogy elsősorban most az unokáknak szentelem az időmet, szeretnék sokat olvasni, zenét hallgatni, amit éveken keresztül az elfoglaltságaim nem tettek lehetővé, és szeretnék a család körében egy kicsikét nyugodtabb éveket. Remélem, hogy erre lesz még lehetőségem. A Pécsi Tudományegyetem rektorának felterjesztése és a szakmai kuratórium döntése alapján a Magyar Köztársaság Oktatási és Kulturális Minisztere kiemelkedő munkája elismeréseképpen a Magyar Felsőoktatásért emlékplakettet is átadta az ünnepségen. Ezek után aranykatedra díjat adtak át azoknak az általános iskolai és középiskolai pedagógusoknak, főiskolai és egyetemi oktatóknak, akik kiemelkedő oktató-nevelő munkát végeznek, és jelentős eredményeket érnek el a tehetséggondozás területén. A Pécsi Tudományegyetem rektora a szervezeti egységek vezetőinek javaslatára az egyetem érdekében kifejtett eredményes és tartósan magas színvonalú munkavégzésük elismeréseképpen rektori dicséreteket adott át. Az ünnepségen a felsőoktatási dolgozók szakszervezetének elnöke átadta az FDS emlékplaketteket is több évi kiemelkedő szakszervezeti munkáért. A következő percekben az elmúlt hetek egyetemi eseményeinek rövid összefoglalóját láthatják.
együtt a Pannonból régióért. Ezzel a felszólítással írták alá egyetemünkön a Pannonból régió szorosabb együttműködését célzó szándéknyilatkozatot. Egy olyan konzorcium megalapítása a cél, melyben a borrégiót alkotó borvidékek, a borutak, a borászati turisztikai szférában működő vállalkozások és civil szervezetek, valamint az egyetem, a bormarketing és a borturizmus közös céljának megvalósításáért fognak össze. Az aláírók kezdeményezték a közösségi borturisztikai és bormarketing tevékenységet összefogó Pannon borturisztikai klaszter megalapítását. A régiós együttgondolkodás első konkrét eredménye a Pannon borrégió top 25 borválogatás kampány, melyet többek között az egyetem szervez. A cél egy közösségi marketing kommunikáció stratégia megalkotása, amely a regionalizmus szellemének megfelelve az európai térségi gondolkodás alapjaira épül. Együttműködési megállapodást írt alá egyetemünk felnőttképzési és emberi erőforrásfejlesztési karának dékánja, dr. Koltai Dénes, és a Vajszlói Kodolányi János általános iskola igazgatója, Matovics Mihályné. Az iskola kiemelt céljaként jelölte meg, hogy a szervezet kapcsolatot építsen és ápoljon mindazon oktatási intézményekkel, amelyek az innováció, az oktatás és a tudományos kutatás területén együttműködnek, és saját keretei között segítik a közös célok elérését. Az egyetemünkkel való együttműködésben a felek a közös projektben, pályázatokban, oktatásban való közös részvételben állapodtak meg. Az aláírás több, mint puszta formalitás, a jövő elindítója lehet, mondta dr. Koltai Dénes, a kar dékánja. A Vajszlói iskola igazgatónője elmondta, az iskola hátrányos helyzetű térsége az egyetem segítségért cserébe gyakorlati helyet biztosít a felnőtt képzés során egyetemünk hallgatóinak. Második alkalommal rendezte kriminológiai nyári egyetemet egyetemünk állam- és jogtudományi karán. A freiburgi Max Planck Institúttal már régóta jó kapcsolatban áll az egyetem. Az idei konferenciára 10 országból érkeztek vendégkutatók, és a korábbi évekhez hasonlóan ebben az évben is aktuális európai témákkal várták az érdeklődőket, mondta el professzor dr. Korinek László akadémikus, tanszékvezető egyetemi tanár, aki tiszteletbeli német konzul. Így például az egyhetes nyári egyetemen a műszaki eszközökkel való megfigyelés témakörén belül a lehallgatás lehetőségeiről és annak kockázatairól is értekeztek, de szó esett a megfigyelési adatok tárolásáról és a ma oly sok kérdést felvető privát szféra védelmével kapcsolatban is érdekes előadásokat hallhattak a résztvevők. Gubik András, egyetemünk negyedéves magyar szakos hallgatója. Szabad idejét olyan tevékenységre fordítja, mely sok egyetemista társáról nem mondható el. Egy jazzzenekarban tevékenykedik. A zenésszel Vas Stefánia, kommunikációszakos hallgató beszélgetett. Egyetemünk hallgatója a Royal Big Band szakszofonosa és karmestere egyben. A formáció professzionális szinten teljesít, fellépéseik sikere méltán bizonyítja tehetségüket és rátermettségüket. Együttesünk 2007. februárjában alakult, alapvetően Pécsvárad és pécsi tehetséges zenészekből, a fő célunk pedig a Big Band zene népszerűsítése. 2007. az idei év februárjában egy hosszas gondolkodás követően jött létre a zenekar. Mindenképpen szerettünk volna egy olyan professzionalitásra törekvő bandát összehozni, amely az autentikus big band zenéket játsza. Ezeket a kompozíciókat igyekszünk elsajátítani, és lehetőségeink szerint legjobban előadni. A műfaj az 1900-as évek elején alakult Amerikában, a tükörfordításban annyit tesz, hogy nagy banda. Ezt a zenekar létszáma miatt nevezik big bandnek. A szaxofon, harson, a trombita kórusok alkotják, és egy ritmus szekció, ami zongora, basszusgitár és dobból áll. Ez nálunk családi hagyomány, édesapám is a zenekarban játszik, és ő is szaxofonozik. A hangszer szeretete az őtől származik. Kiskoromban klarinétoztam, a zenéskolai tanulmányomat is klarinétosként folytattam, a zenéskolát is klarinétosként fejeztem be továbbképző után, és a Big Band zené kapcsán még 2000-ben akkor váltottam szaxofonra. Pécsváradon alakult egy big band, ami a mai napig még működik, és az szeretette meg velem a zenét, ott kaptam egy lehetőséget, hogy játszhattam benne, és attól kezdve egészen a mai napig művelem a műfajt. Sokszor a szervezés oroszlán része is rám hárul, tehát plakátot kell készíteni,
a koncerthelyszínt lefoglalni, majd az ezzel együtt járó jogi, illetve anyagi procedúra részét is én rendezem. Mindenképpen szeretnénk egyik band fesztiválon részt venni. 2008-as évben rengeteg lesz, legfőképp fővárosban, valamint nagy országos városokban, ahol megyei központokon általában, ahol lehetőség nyílik a zene népszerűsítésére, és ugyanakkor megmutathatjuk, hogy mit tudunk. Terveink között szerepel, hogy a 2008-as év tavaszi szemeszterében egy egyetemi koncertet szervezünk, hogy az egyetemi hallgatók is megismerhessenek bennünket is, és a műfajt is. Természetesen még élek, remélek és zenélek. Nehéz feladat, de úgy gondolom, hogy hálás. Tehát amikor az ember ott áll egy koncerten, és közben hallja, hogy a közönség tapsol, ez honorárium. Többszörös, mint hogyha anyagi juttatás lenne. Egyetemünk testnevelés szakos hallgatói az intézmény falain kívül is hódolnak szenvedélyüknek. Így tett Brajer Orbán Károly is, aki két társával 2007 júniusában egy párizsig tartó kerékpártúrán vett részt. Élményeiről és tapasztalatairól Kretter Alexandra kérdezte. Brajer Orbán Károly gyerekkora óta rajong a kerékpárért. Már kiskorában elhatározta, hogy ha lehetősége lesz rá, egyszer elbiciklizik Párizsba. 2007. júniusának végén aztán két társával nekivágott az összesen 4985 kilométeres útnak, hogy körbeutazva Nyugat-Európát 11 ország érintésével eljusson a francia fővárosba. Én már elég régóta terveztem egy hasonló túrát, már elég kiskoromban, 10 éves koromban már biciklivel bejártam szinte egész Magyarországot egy kedves tanítom segítségével, és akkor elhatároztam, hogy na, majd ha egyszer nagy leszek, akkor én meghódítom az Eiffel-tornyot, és elmegyek oda biciklivel. És hát úgy, ahogy nőttem, úgy sokszor gondolkodtam azon, hogy hát most már el lehetne menni, most már, és végül is most jött el az ideje annak, hogy összejött minden úgy, hogy nekivághattam egy ilyen utazásnak. A társaim is, és én is most már évek óta komolyan sportolunk. Ugye én hosszú távfutok, kosárlabdázom, biciklizem. Maga a túrára felkészülés az nagyrészt biciklivel közlekedéssel zajlott. Én Tamásiban lakom, ami ugye 90 kilométerre van Pécsről, és a túrá előtt egy olyan jó fél évvel már csak biciklivel közlekedtem, tehát így a busz vonat az elfelejtve, és onnantól kezdve a bicikli volt a közlekedési eszközöm, és mivel hetente kétszer-háromszor hazajártam, így kijött az az edzés mennyiség, amire szükség van ahhoz, hogy egy ilyen túrát meg tudjon csinálni az ember. Sokféle biciklivel neki lehet vágni egy ilyen túrának. A legideálisabb az a kifejezett túrabicikli lenne, mint ahogy látszik itt előttem, ez egy mountain bike típusú bicikli. Nem feltétlenül ez a legmegfelelőbb, de ilyennel is lehet menni. Annyi, hogy ezen volt egy csomagtartó, illetve hátul egy csomag. Az igazság, hogyha valaki olyan sokáig együtt van egy tárgyal, ami ugye nem egy élőlény, de mégis már olyan érzelmeket táplál iránta az ember, hiszen azért Bendegúzzal, ugye így hívják a biciklimet, együtt töltöttünk egy elég emlékezetes hónapot, akkor megszemélyesítés ad neki egy nevet, főleg, hogy a túrám utolsó pár napját egyedül kellett teljesítsem, akkor végül is ő volt az én társam. Egy ilyen túra nem feltétlenül fizikálisan a legmegterhelőbb. Én azt mondom, hogy aki lelkileg nem elég erős hozzá, annak esélye sincs, hogy egy hasonló dolgot megcsináljon. Ugye nem is beszélve arról, hogy három felnőtt ember, hogyha össze van zárva majdnem egy hónapig, és ugye olyan területen, ahol súrlódások vannak, akkor jönnek a problémák, de
mindannyian nagyon céltudatosan vágtunk neki, és tudtuk, hogy mit akarunk ettől a megmérethetéstől, ettől a túrától. Úgyhogy végül is nagyjából sikerült ezeket megoldani. Hát sajnos a két társamnak nem végig, hiszen ők egy idő után úgy döntöttek, hogy inkább hazautaznak. Fizikálisan és lelkileg is eljutottak arra pontra, amikor azt mondták, hogy nekik ez már nem ad annyit ez a túra, mint amennyit kért tőlük. Kifejezetten sok érdekességgel találkoztunk. Ugye voltunk Hollandiában, amiről mindenki tudja, hogy egy bicikli nagy hatalom. Hát ámultunk és bámultunk, hogy több volt a bicikli út, mint a rendes út. Viszont amikor egyszer véletlenül rendes útra tévedtünk, hát olyan dudálást sehol életemben nem kaptam még. Illetve az, hogy nagyon kedvesek az ottani emberek a biciklisekkel. Többször előfordult, hogy úgy igazítottak minket útba, hogy elkísértek akár 20-30 kilométeres szakaszonokon is minket. Olaszországban pedig azt tapasztaltuk, hogy ott lehet a legjobban közlekedni biciklivel. Ott szinte az összes út szabad a biciklisek előtt, még az autóutak is. Illetve a jobb kanyaroknál is, a pirosnál is nyugodtan átmehet a biciklis. De minden országban más. Németországban például szinte lehetetlen közlekedni biciklivel, a legalsóbb rendű utakról is le van szinte tiltva. Ahol ért az éjszaka, kerestünk egy ideális helyet, és sátrat vertünk, és ott aludtunk. Voltak érdekes esetek, tehát volt olyan, hogy nem magunktól ébredtünk, de igazán nagy problémánk sose volt belőle. Egyszer volt egy olyan, hogy Németországban jött egy vadász, és megkérdezte, hogy hát meddig akarunk még ott lenni a magas lese alatt. Aztán mondtuk, hogy hát még egy fél órát, azt mondta, jó, akkor visszajövök. Úgyhogy ebből nem volt gond. Ilyen útsorán rengeteg érdekes élménnyel gazdagodik az ember. Hollandiához kapcsolódik, ott volt az egyszer, hogy útbaigazítást kértünk, és az útbaigazítás adó egy jó 20-30 kilométeren elkísért minket biciklivel, és utána meghívott az otthonába egy vacsorára, ami olyan, egy ilyen állapotban egy nagyon kellemes élmény volt. Az idei évet azt inkább a helyi kihívásoknak szentelem, tehát Ironmanre akarok menni, ami egy hosszú távú triatlon verseny, illetve 24 órás mountain bike versenyre. Jövő nyára, hogyha újra összejönnének úgy a lehetőségeim, akkor szeretném megpróbálni egy Balkán túrát, és egy kicsit Európának a keletebbi részét is megismerni, felfedezni biciklivel. A pécsi Clash City Rockers együttes névváltoztatáson esett át, és most már mint Clash City Rebels állnak a színpadra. Az együttes basszusgitárosával, Lénárd Gáborral, Mester Marion kommunikáció esztétika szakos hallgató készített interjút. A Clash City Rebels egy pécsi fiatalokból álló tribute zenekar. Egy ilyen zenekar célja, hogy saját feldolgozásban újra játsszák egy korábbi, ismert együttes számait. Itt tőlük az 1970-es és 80-as években működő brit punk rock együttes a Clash számait hallhatjuk viszont. Ezek a fiúk zenéjükkel a korabeli Clash hangzásvilágát szeretnék felidézni. A tagok között épp úgy megtaláljuk egyetemünk jog- és orvostan, mint bölcsész hallgatóját is. A basszusgitárost, Lénárd Gábort, a zenekarról és a tagokról kérdeztük. Május 31-én kezdtük el ezt az egész zenekart csinálni, és hogyha jól emlékszem, június 13-án, tehát 6 héttel később a Rock Marathonon, egy nem túl szerencsés időpontban, hiszem, hogy tehát évfél után, valamivel addigra azért az emberek már kicsit megfáradtak, meg nagyon rossz idő is volt, de ennek ellenére azt kell, hogy mondjam, hogy jól sikerült bemutatkozás volt, tehát várakozáson felüli figyelem kísérte a koncertünket, tulajdonképpen 70-80 ember, ami úgy gondolom, hogy még hogyha egy ilyen rockfesztiválról beszélünk, akkor sem feltétlenül garantált és biztosított, tehát nagyon örültünk neki, hogy így alakult. A dobok mögött a sokak számára valószínűleg ismert Mészáros Miklós ül, aki a korábban a Brigád és a Hétköznapi Csalódások zenekarban is bizonyította kvalitásait. Az egyik szólógitár Bocskai Tamás, korábban a Tézis zenekarnak volt az énekes gitárosa. Kövér András Kövi a másik gitárosunk, őt szintén a Brigádból ismerheti a közönség, illetve egy korábbi ilyen metal zenekarban, a Renegade Roadból. Spányik András, aki kongázni szokott nálunk, később csatlakozott a zenekarhoz, de a játékával nagyon sokat hozzátesz, és nagyon nagyban színesíti a produkciót. Illetve vagyok én Lénárd Gábor vagyok. Én szintén a Renegade Roadban zenéltem annak idején. Hát túlnyomó részt Pécset, de hát ez érthető is, mert azért a kezdeti időszakban nyilván először a helyi közönséggel kell magunkat megismertetni, de a szerencsénkre azért
időben felfigyeltek ránk olyan emberek, akik azóta is segítik a úgymond a karrierünket, és nekik köszönhetően azért sikerült eljutnunk a Szigetre is, a Budapestre, a Gödör klubba, játszottunk Siófokon, játszottunk Szegeden, Szexárdon, és hát nagyon reméljük, hogy még nagyon sok városban játszhatunk. Szeretnénk minél több helyen és minél több embernek játszani. Mindenképpen szeretnénk nyáron eljutni az ország fesztiváljaira. Szeretnénk eljutni az EFOT-ra, a Szigetre, újra a rockmaratonra, jó lenne visszamenni. A nagyobb egyetemvárosokban mindenképpen szeretnénk eljutni, és ilyen titkos vágyaink azok, hogy esetleg külföldre kilépni ezzel a produkcióval, mert vannak országok, ahol nagyon nagy kultusza van ezeknek a tribute zenekaroknak, és talán annyiból szerencsésebb helyzetben is vannak, hogy többféle zenét van módjuk hallgatni. Arra gondolok, hogy Magyarországon meg kell gondolni az embernek azt, hogy elmegy egy koncertre, nem megy el egy koncertre, hány koncertre megy el. A külföldön talán annyiból jobb a helyzet, hogy ott az emberek már csak emiatt is nyitottabbak tudnak lenni sok mindenre, és éppen ezért szeretnénk külföldön is megmutatni azt, hogy mit tudunk. Kedves nézőink, Önök az Universitas Televízió híradóját látták a 2007-2008-as tanévben utoljára. Híradónk és a Nyitott Egyetem című ismeretterjesztő műsorunk adásait a www.univtv.pte.hu honlapunkon is megnézhetik. Szeptemberben ismét várom Önöket a képernyő elé egyetemünk híreivel. Szép nyarat kívánok, viszontlátásra!